Ezopusz fabulái. Az hollóról és rókáról, amely ezopuszi mesével Pannóniai Pesti Gábriel küldi üdvözletét 1536-ból. Az holló valami sajtot felkapván kezdte az ágon vele csergeni. Hozzámene a róka, és mondá neki. Hallottam vala gyakorta, hogy hamis volna a hír, de mastan látom, hogy igaz, mert azt mondják vala, hogy a szuroknál feketébb volnál, de mostan látom, hogy fehérebb vagy az hónál. Hogyha a szód ilyen szép, mint tennem magad, bizony minden madaraknak királyné asszonyának merlek mondani. Ez hízelkedésre az holló énekelni akara. És az sajt kiesék szájából. A róka nagy kocagással a sajtot felkapá, és megevé. Sokan, kik dicséretet emberektől kívánnak, a hízelkedőktől károkkal megválnak. A varjú szép fehér, de az róka állnak. Thank you.